Na sziasztok! Ebben a videóban a halálos iramban filmeket fogom rangsorolni. Tudom, a csatornán igazából nem nagyon volt erről a témáról videója, a halálos irambanról, bár van erről egy teória, még lehet, hogy lesz is majd, azt még nem tudom, ugye jön majd az új halálos iramban film 2028-ban, úgyhogy lehet arról lesznek majd videók, de nem biztos. Úgyhogy elhoztam nektek az én tierlistes videómat, és reméljük, hogy jó sikerül. Igazából ez a film sorozat, úgymond, ez a franchise, ami nagyon megosztó. Vagy szereted nagyon a halálos iramban filmeket, vagy nagyon nem. Szóval igen. És akkor szerintem igazából kezdjük is el. Jöhet akkor az első rész a halálos iramban. Hát mindenkinek úgymond a régebbi halálos iramban filmek az amúgy nagyon jó, és amúgy sokaknak amúgy az első film tetszett a legjobban. Hát nálam ez úgy van, hogy ez így volt egy darabig. Mert úgy volt, hogy igazából ezeket a régebbi halálos iramban filmeket amúgy alapból nem láttam, csak az újakat. És igazából ezen a héten kezdtem el megnézni ezeket a régieket, tehát az első kettőt, a harmadikat kihagytam, szóval spoiler gyorsba, tehát a harmadikat nem néztem meg, a Tokiói hajszát, szóval azt beteszem, hogy nem láttam be. Úgyhogy és a halálos iramban 4-et néztem meg tegnap. De amikor ti látjátok ezt a videót, akkor lehet, hogy nem tegnap volt, hanem az előtt vagy az előtt, tehát szóval ez fölséges volt mondanom, nem baj. Tehát igen, és tehát nekem a halálos iramban első része amúgy nekem nagyon tetszett, és amúgy tényleg amúgy ezek a régebbi filmek sokkal másabbak, mint az újak, tehát tényleg durva, hogy mennyivel másabbak, nyilván nagyon jó meg vannak csinálva, a szinkronhangok kicsit furák amúgy, mert ugye másabbak ugye a hangok, ugye némelyik színésznél, és az első rész amúgy nekem nagyon tetszett. Voltak benne nagyon jó autók, imádom, a akciójelenetek azok brutál jók, a zenék is nagyon jók, de amúgy nekem nem ez a kedvencem, nem is a legjobb nekem, viszont abszolút tényleg egy nagyon jó film lett szerintem. Én beteszem a nagyon jóba. Tudom, ebből lesz sértődés, nem baj. Ez az én tierlistem, ezt majd én így fogom majd csinálni végig, szóval igen. Hát jöhet akkor a második rész, ugye a halálosabb iramban, ugye? És elég fura címek, amúgy mindegyik résznek más amúgy a címe, de jó, mindegy. És amúgy nekem ez a második rész amúgy lehet, hogy meg fognak lepődni az emberek, lehet, hogy nem. Tehát, hogy ez az egyetlen, és nem az egyetlen, ez az egyik olyan halálos iramban film, amiben nincsen benne se Dominic Toretto, se Letty, meg ezek, csak is Brian, meg Tej, meg Roman, és igazából nekem a halálos iramban 2 az nagyon tetszett. Voltak benne elég durva jelenetek, tehát amikor csávon ráteszik a patkányt, fúj, báznak, az a jelenet az brutál, tehát az nagyon nehéz volt végignéznem. Azt nem is mertem végignézni, nem nagyon utálom ezeket a ilyen állatokat, vagy nem utálom, csak nagyon rühellem, maradjunk annyiban. Tehát nekem a halálos iramban 2, az eleje amúgy kicsit fura volt, ugye beindult a film, de aztán beindult. Jók voltak a versenyek, jók voltak úgymond a jelenetek, harci jelenetek. A vége az brutál jó volt, ugye a zenék azok engem nagyon elvittek, tehát én bólogattam végig, tehát végig bólogattam, tehát hogy én buliztam végig itt a film alatt, tehát amikor bemennek a garázsba, ugye a pénzzel, és jönnek azok a nagy autók, és a rendőrautókat szétcseszik, aztán kijön a garázsból nem tudom hány tucatnyi autó, és akkor hát nem tudják, hogy Brian meg Roman melyik kocsiban ül éppen, meg igazából amelyikben ültek, azokból átültek egy másik kocsikba. Tehát nagyon brutál, nagyon tetszik ez a film, tehát nekem lehet, hogy változni fog ez a lista a későbbiekben, de nekem ez a film hát bemegy a legendába. Tehát, hogy
ez a Halálos Iramban 2 nekem nagyon felvitte úgymond a mércét, tehát hogy nekem ez a film nagyon tetszett, tehát hogy lehet azért is, mert ugye úgy álltam hozzá, hogy jó, nem lesz ebben benne Dominic Toretto, meg ezek, és ez jobban tetszett, mint az első. És hát én ennek örülök amúgy végül is. Tehát, hogy a Brian meg Roman karakter, ezek karakterpáros nagyon passzol amúgy szerintem. Tehát nagyon jók voltak együtt szerintem. Volt jó kis harci jelenet, amikor összeverik egymást, de nem baj. Kell az minden filmben amúgy. És akkor most jön az a film, amit említettem, hogy nem láttam, ugye a Tokiói hajszát nem láttam. Hát amúgy terve volt, hogy megnézem ezt a filmet, de amúgy annyira nem érdekel, hogy megnézem. Tudom, hogy vannak benne jó zenék, azt vágom. Ugye ez a Halálos Iramban 6 után játszódik, ma hát igazából nem teljesen, mert a Halálos Iramban 6 végén már látjuk ezt a jelenetet, hogy ugye Sean, vagy az Chase Statham, ugye felrobbantja Han kocsiját, és ugye akkor Tokióba volt ugye Han. És akkor ez ugyanaz a történet, gondolom. Hát én ezt a filmet nem láttam, szóval én beteszem a nem láttomba, úgyhogy majd lehet megnézzem. Majd írjátok le kommentbe, hogy a Tokiói hajszó jó film, vagy nem jó film, hogy megérje megnézni. Hogy szerintem nem veszitek el avval a filmmel semmit amúgy annyira. Tehát annak a filmnek nem nagyon van köze, így mond ez a úgymond a franchise-hoz. Jó, ott van Han, meg minden, de annyira nem érdekel az a film, őszintén megmondom. Hát jöhet a Halálos Iramban 4. Hát ugye máma van június 5-e. Tehát június 4-én láttam ezt a filmet. Tegnap úgymond, de lehet nektek nem tegnap volt. Már ugye később kerül ki a videó. Hát nekem az Halálos Iramban így amúgy tetszett, csak az volt a problémám, hogy nagyon fáradt voltam. Tehát, hogy még később is néztem meg a filmet, bár mondjuk az előzőeket is. Pont ugyanakkor néztem meg szinte. De ugyanúgy fél 11-kor. És elég későn lett vége. Meg fáradt is voltam eléggé. És így nehéz voltam, hogy tehát, hogy nézzem a filmet. Még néztem. Csak így fura volt. Hát nekem a film amúgy tetszett, de amúgy szerintem annyira nem tetszett annyira, mint mondjuk az első vagy a második. Tehát nekem ez a film annyira nem jött be, mint az első 2. Hát már a film elején ugye tudjuk, mert ugye ebben a filmben idézőjelben hal meg Letty, de már rögtön a film elején szinte. Tehát, hogy brutál, hogy én azt hittem, arról fogunk látni egy konkrét jelenetet, vagyis láttunk egy jelenetet, csak pont azt a jelenetet fogjuk látni, ahogy megtörtént. És hát igazából csak az elképzelést azt láttuk, ahogy Dominik elképzelte, vagy Toretto, amikor így mondom, mert igen. És igen, hát ez a film szerintem amúgy annyira nem ütött akkorát, mint az első vagy a második. Hát nekem őszintén, hogy melyikbe fog menni, hát egyelőre bemegy lehet a közepesbe, de lehet, hogy le fog menni az elmegy szódával. Mert lehet a fáradtság miatt nem tetszett annyira, vagy így nem tudtam követni annyira. De berakom a közepesbe, ezt tudom, az így nem jó, mert sokan amúgy emiatt kritizálnak filmeket, hogy unalmas meg minden, amikor közben fáradtan nézik meg a filmeket, tehát úgy, hogy majdnem becsukják a szemüket, tehát nem a film hibás, hanem ők a fáradtak. Én is belecsöppentem ebbe, fáradt voltam, nem tudtam azért végig maradni, mert tényleg, ha nem fáradt vagy, nem tudod kibírni, hogy ne csukd be a szemed. Tehát a film nem hibás, tehát nem. Szóval lehet, hogy ha nem lettem volna fáradt, és csak úgy végignéztem volna, lehet, hogy beraktam volna jóba, vagy nagyon jóba. Lehet, hogy felkerül, de még ugye ebben még román sincs benne, szóval ez miatt nem lehet jobb. De hogy is. Oké, és akkor jöhet a következő rész, ami egyben... Ja, ez az 5. sebesség. Jöhet az 5. sebesség, Halálos Iramban 5. Hát na, ez a film amúgy nagyon... Amúgy nekem ez a film már nagyon tetszett. Ez már jobb, mint a negyedik, annyit elmondok. Hát ez a Halálos Iramban 5 ugye arról szól, ugye igazából már hát a negyedik is részben arról szólt, hogy ugye, hogy Toretto, ugye, meg a többiek ugye menekülnek, ugye. Tehát ott van ugye hát ugye Hobbs ügynök, aki ugye neki az a feladata, ugye megtalálja őket, megtalálja a Dominic Torettót, hogy lecsukja. De utána a film végén ugye segített nekik, és akkor
mondta, hogy menjetek inkább, mielőtt én magtalak titeket, nem tudom, és mit mondott. Ugye menekültek, mert ugye a film végén volt egy ilyen jó kis jelenet, amikor ugye ellopták úgymond a pénzt, ugye Reyes-től, vagy hogy hívták. És hát amúgy ez a film amúgy nagyon tetszett. Nekem ez a film tényleg nagyon jó. Ez tényleg egy jó halálsoromban film, ahogy elkezdődik maga a film. Tehát ez tényleg egy jó film. Várjunk már! Mert ugye ebbe tér vissza ugye Roman, ebbe jön be ugye Tej is, Han is, meg ezek. Ugye? És a film végén kiderül, hogy Letty végig él. Tehát, hogy durva. Ezt tudhattuk amúgy, még a Halálsoromban 4, amikor néztem a Halálsoromban 4-et, akkor is már elképzeltem, hogy lehet, hogy csak megjátszottak a halálat, és akkor a film végén benne lesz, és csak úgy, de nem. Szóval a Halálsoromban 5, hát nekem amúgy bemegy a jóba. Na, bemegy ide a jóba, mert szerintem amúgy itt tök jó helyen van. Úgyhogy eddig amúgy mindegyik tírben van már film. Amúgy mindegyikben lesz, amúgy nem mindegyikben lesz, annyit elmondok. Tehát, hogy azért nem akarok spoilerezni, de szerintem a rosszban nem biztos, hogy lesz film. De majd meglátjuk. Még meglátjuk. Lehet, hogy lesz, nem tudom. Nem ígérek semmit. Akkor jöhet a Halálos Iramban 6. Hát nekem a Halálos Iramban 6, amúgy én úgy álltam a filmhez, amúgy nem, hogy én úgy álltam a filmhez tényleg amúgy, hogy ez nem lesz annyira jó. Most itt kb. Olyan szinten lesz, hát jó, a Halálos Iramban is tetszett, de kb. Olyan, hát jó, akkor nem is láttam a filmet amúgy, de én úgy álltam a filmhez, hogy nem lesz annyira jó. Mit ránézve, hogy ki lesz a főgonosz, meg stb. És amúgy ahhoz képest, amekkorát úgymond hittem, hogy rossz lesz, annyira lett jó. Tehát, hogy durva. Hát nekem ez a film amúgy jobban tetszett, mint a 4, meg az 5. Így utólag. Tehát, hogy így megláttam, én hiszem a régi filmeket. Jobban tetszik, mint az 5. Hát de azt nem azt jelenti, hogy feljebb kerül egy tírre. Tehát, hogy felkerül nagyon jóba. Azt nem azt jelenti. Tehát az biztos, hogy nem. Tehát akkor berakjuk szerintem a Halálos Iramban 5 mellé. Így. És akkor igazából ez a film ugye amúgy ugye ebben a filmben úgymond a show a főgonosz, ugye, várjál, mindig összekeverem őket, ugye van a Descartes show, meg van az ilyen show, vagy nem tudom, milyen show-k vannak, bazd meg, show-k, hogy milyen show ez, de ugye a Jason Statham-es show testvére, ő, úgymond az öccse. Tehát ő kavarja most a szart, bocsánat, most kavarja a levest. Hát nem tudom, tehát ő kavarja a cuccost. Hát ez a film amúgy nyilván nagyon tetszett, jobb, mint az 5. rész, meg a 4. De amúgy vannak benne jó jelenetek, vannak benne, és ebben van benne van Letty is amúgy, tehát benne van, tehát látjuk is amúgy, tehát visszatért. Csak ugye show oldalánál, mivel ő mentette meg, vagy nem tudom. És akkor igen, minden, és ott a film végén elég nagy, úgymond ilyen akció van, vannak benne, igazából szinte mindegyik filmben van ilyen siratos jelenet amúgy, szóval ez, igen, azt nem fogom elmondani, hogy ki hal meg, vagy ki nem hal meg, szóval erről nem beszélek most, erről a filmről ugye annyira sokat. Nagyon tetszett, nagyon jó volt, de azért a jó kategóriába fog menni, szóval attól függ, hogy nagyon tetszett, attól nem azt jelenti, hogy nagyon jóba fog menni. Szóval igen, most kicsit álmocskás hangom, bocsánat, most keltem nemrég. Szóval nem ezt meg tudjátok bocsátani. Hát most jön a Halálos Iramban 7, és egyben az a film, ami nekem úgymond eddig lehet, hogy úgy volt, hogy a kedvenc Halálos Iramban filmem, de lehet, hogy ez most megváltozik. Szóval nekem a Halálos Iramban 7 amúgy az úgy tényleg nagyon tetszett, ebben van már tényleg Jason Statham féle Sean, vagy show. Ez mindig össze szoktam keverni amúgy, de szerintem csak show, simán show. Tehát, hogy tesó, ő a tesó, az idősebbik, és hát ugye a film elején lehet látni ugye, hogy ő show felrobbantja izét. Nem, először bemegy a kórházba a testvéréhez, és ja,
Igen. Igen, utána van egy... Utána... Mi tudom én már, tehát Dominic Toretto meg Letty megy a... valahova, nem tudom, mindegy, nem fogunk az egész filmet kibeszélni. Tehát, hogy igen, ebből, és ugye a filmben végig Jesus tetemes féle show a gonosz, tehát hogy ismerjük, tud harcolni, tehát hogy elég brutálisan, tehát hogy igen, ebben is szinte benne van Hobbs, bár nem teljesen, tehát hogy a film elején benne van, meg a film végén, meg ugye a film közepén is benne van, így egy-két jelentben, de őt neki most nincs olyan nagy fő szerepe amúgy bizonyos okok miatt. De ez a film azért is nagyon különleges, mert ugye ez a film igazából a film végén is ki van írva, hogy for Paul, ugye Paulnak, ugye hát Isten nyugasztalja, ugye, hát ugye Paul Walker ugye elhunyt, ugye a halálsíromban előtt, hát úgymond 2014-ben, ugye, és ugye 15-ben jelent meg a film, és ugye a testvére alakította Bryant, és ugye deepfake-kel oldották meg, amúgy nagyon durva amúgy, mert van olyan jelent, ami tényleg látszódik, hogy ott kicsit fura, amikor ott a film végén ugye Dom és Brian ugye elbúcsúznak, és ott lehet látni Brian egy kicsit sír, az kicsit fura, de amikor vannak ezek a jelenetek, amikor ott van a legtöbb jelentben lehet látni amúgy tényleg, hogy mint a Brian-t látnád, és tényleg Paul Walker-t látnád, de nyilván nem úgy nem, tehát tényleg fura, és amúgy, ja, ez a film ezért is különleges, meg ugye a film végén ugye elbúcsúztatjuk őt is, ugye a See You Again zenével, és ez amúgy tényleg nagyon jó volt amúgy, úgymond ugye a Wiz Khalifa meg hogy hívják a másikat, azt nem tudom, ugye van a See You Again zenéjük, hát tényleg hatalmas zene. Szóval ez a film úgy nagyon különleges, nagyon jók a harcjelenetek, vannak benne jó jelenetek, hát meg igazából a hasonlóban filmek azért jók, igazából az összes, mert vannak benne jó csajok, igen. Ez amúgy, aki ezért akar nézni filmeket, akkor az a Halálsíromban film tökéletes. Szóval, akkor a Halálsíromban hetet én mindenképpen beteszem a nagyon jóba. Igen, tehát nekem a legendából nem fog bemenni, de lehet be fog menni. Most attól függetlenül, hogy tényleg nagyon szeretem ezt a filmet, meg vannak benne olyan jelenetek, meg aki hogy mondjam, tehát, hogy akinek így csinálták magát az egészet, ugye, meg a zenéket is, ugye, a zeneválasztás, meg ugye a film ki van írva, hogy ugye for Paul, ugye Paulnak. Én emiatt betenném amúgy a legendába. Ha jó úgy, igazából az nekem az én tilistem, szóval eldöntöm, hogy igen. Igen, be fog menni. Szóval igen. Na, akkor jön a Halálos Iramban 8, amiben ugye szintén egy jó film, és nekem tetszett, bár ebbe a gonosz, hát eléggé, de amúgy nem egy nagy gonosz, mert hát azért annyira nem, de inkább egy vérszívó az, tehát nem fogok beszélni most nagyon csúnyán, tehát, hogy igen, Halálsíromban 8 hogy egy jó film, vannak benne jó jelenetek, főleg a Burton jelenet, az brutális, meg a végén, amikor a Wayne Johnson, most Hobbs vezeti azt a nagy kocsit, nem tudom már, most tankot, nem tudom, valamit vezet, vagy nagyon nagy, bitag nagy állatkocsit, és akkor nem az, hogy fölrobban, hanem gyullad a kocsi hátulja, és akkor Roman elkezdi, te könnyen beszélsz, mert nem a te segged lángol, na azon szétszakadtam, tehát Roman amúgy kell a filmbe, tehát ő a hangulatfelelős, hogy mindenképp jó szórakozzunk a filmben, vannak benne jó jelenetek, és láthatjuk Tom kisfiát is, és amúgy igen, szóval ez a film jó, a főgonosz amúgy annyira nem főgonosz inkább, tehát hogy tehát nem mondanám annyira nagyon nagy főgonosznak, inkább egy nagy G-nek mondanám, nem beszélek csúnyán, egy nagyon nagy vérszívó B-nek, de a színész az jól lehozta, amit kellett. Az a baj, hogy a nők nem tudnak olyan nagy ilyen gonosz szerepet játszani a filmekben szerintem. Most lehet, hogy van, nyilván, de így a Halálsíromban a filmekben annyira nem volt olyan nagy így elterjedve az egész. Szóval nekem ez a Halálsíromban amúgy őszintén
Hát nekem ez így... Hú, ez így nehéz amúgy nagyon. Szerintem ez nekem ott van, szerintem nekem a jóba fog menni. Amúgy így őszintén. Tehát nekem a jóba. Igen, ide. Hát amúgy nem tudom, így fura. Szóval igen. És most fog mindenki lehet kiakalni, nem biztos, még azért még lehet, hogy megváltoztatom közben. Jön a Halálos Iramban Hobbs és Shaw film. Hát nekem ez a film őszintén amúgy ennek sincs sok köze amúgy ez franchise-hoz, tehát nem ad sok pluszt hozzá, de amúgy oké. Hát ebben ugye Hobbs és Shaw úgymond van a főszerepe, benne van ugye Idris Elba, ő a főgonosz, hát elég fura főgonosz amúgy, tehát ő se olyan nagy főgonosznak mondom, tehát elég, tehát hogy a filmben nem is mosolyog amúgy, tehát hogy végig ilyen fapofával nyomja végig, vagy nem tudom, hogy mondjam. Tehát egy baszki, mint egy robot, tehát amúgy tényleg az szinte a filmben amúgy. Tehát meg is említik, hogy mi ez Terminátor. Tehát, hogy nem is értem. Ez a film amúgy nagyon szórakoztató film, tehát szórakoztató film amúgy. Meg tényleg vannak benne jó tetszett, tehát hogy tehát biztos jó film, nem arról van szó, csak nekem annyira nem tetszett, hogy tehát nem kelti fel annyira az érdeklődésemet, van benne jó poénok, tehát a Kurt a Cookie, meg ezek, meg ugye ott, amikor leláncolják őket, ugye Idris Elba elkapja őket, és akkor megláncolja őket, ott is vannak jelentek, amikor vicces, csak ott azokat nem fogom megemlíteni, mert nem. De vannak benne jó jelenetek, meg amikor összevesznek mindig, tehát inkább ezt nem is mondom. Tehát, hogy igen, nekem ez a film, mint hol van, hát nekem a közepesbe fog menni, de Halálsoromban így mellé. Nekem az annyira nem tetszett, akármennyire van benne Hobbs, Shaw, annyira nem tetszett maga a film. Maga a környezeti hangulat fura. Lehet azért, mert reggel van, nem tudom, de nem hiszem. Oké. Jön a Halálos Iramban 9. Hát ez is egy olyan film amúgy, amitől nagyon nagyot vártam, és hát nem lett annyira nagy film szerintem. Vannak benne jó jelentek, látványos film amúgy, meg a maga főgonosz se volt annyira nagy szám, tehát hogy ebbe Jacob amúgy úgymond a fő gonosz. Hát ebben nem is mondanám főgonosznak inkább, tehát hogy semennyire se. Tehát kb. Hát nem tudom, tehát hogy amúgy olyan vibe van kicsit, mint úgymond ugye a Halálos Iramban 6-ban lévő sorra, tehát az öcsikére. De ő azért nagyobb gonosz volt, de ugyanaz a vibe szinte nekem, vagy olyasmi. De Jacob amúgy nem mondanám annyira nagy főgonosznak, nem volt olyan nagy főgonosz, olyan annyira nagy agresszív, vagy ilyen Tehát nekem a Halálos Iramban 9 annyira nem volt olyan nagy cucc, de amúgy jó volt, nem azt mondom, hogy rossz volt, tehát egyáltalán nem, tehát nem. Csak hát kicsit fura volt amúgy, meg nagyon hosszú volt a film. Tehát, hogy azért nem volt benne annyi akció, mint mondjuk nem tudom a Halálos Iramban a 6-ba, vagy az 5-be, meg ezekbe, tehát ebben nincs annyira sok akció, tehát van, nyilván, csak ebben is inkább több tuma van, meg inkább ez inkább egy olyan film, ami nagyon személyes Dominic Torettónak, mint igazából mindegyik, hogy visszaemlékezés ugye, hogy arra a versenyre, amikor az apukája versenyzett, meg amikor van, értitek? Tehát igen, tehát látjuk a gyerekkor, nem a gyerekkorát, hanem a fiatal korát, amikor még fiatal volt. Úgyhogy ez elég furán oldották meg amúgy, hogy miért nem lehetett lefiatalítani úgy Vin Dieselt, hogy tényleg ő van ott, és nem egy másik ember. Fura volt amúgy. Ez nekem. Hát nekem ez kb. Ott van, mint mondjuk a közepesbe tenném amúgy ezt a filmet szerintem. De amúgy ide. Lehet, hogy amúgy az a plakát amúgy nagyon tetszik. Tehát lehet a plakát miatt tenném fel feljebb, de amúgy nem. Tehát kb. Itt van. A 4-nél nem jobb, szerintem, nem tudom, közepes itt jó, oké. És jön egyelőre, tehát jöjjön jelenlegi, úgymond, nem az utolsó film, de ami megjelent, de nyilván tudjuk, hogy jön a következő rész is. Tehát jön a Halálos Iramban 10. Hát amúgy sokaknak ez a film amúgy nem tetszett, nekem amúgy nagyon tetszett. Akkor moziban mondtam, hogy még nem csak én, hanem unokatesóm is, hogy ez a film nagyon jó, és a legjobb rész. Amúgy nem, ez nem igaz.
mármint nekem nem a legjobb, de amúgy ebbe a főgonosz, ugye Jason Momoa, ugye Dante Reyes, tehát visszatérünk a Halálos Iramban 5-höz, bár folytatódik ugyanúgy a film, maga a tehát történet, tehát nem fogunk visszamenni teljesen hogy az évekbe, csak maga az ügy visszajön, tehát hogy amikor ellopják a pénzt, meg mindent a film elején is, meg mindent látjuk, és akkor Jason Momoa, ugye a Dante Reyes, ugye Reyes, értitek? És akkor ő akar bosszút állni Domnak, hogy ő ugye ellopta a pénzt, meg minden, tönkretette a családját, meg stb. Hát azt én sem értettem annyira, hogy miért akarja ezért bosszút állni. De amúgy nagyon jó főgonosz volt, tehát végig amúgy így röhögött, meg sikított, meg beöltözött, bazzeg, amikor beöltözött vagy mi volt, amikor ott várjátok már, kisminkelte magát, hogy mit csináltam, ott ültek a székbe, és két csávót, úgymond kisminkelt, meg kifestette a körmét, meg minden, úgy, hogy ez a két csávó meghalt. Tehát, hogy olyan nem tudok beszélni, reggel van, na. Tehát olyan arcokat vágtak, hogy ez brutális, tehát szétrögtem magam. És igen. És ami nagyon jó főgonosz volt, tehát amikor ott a film közepe fele, vagy nem tudom, amikor az a verseny, és akkor megjelenik azzal az autóval, nagyon jó autóval, és ilyen lila ruhában van, és akkor fel van kötve a haja, meg minden, és akkor ott elkezd így izelni. Hát brutális, tehát nekem ez a főgonosz, hát a főgonosz kéne rangsorolni amúgy, hogy nagyon magasan lenne, meg tényleg nagyon jó, tehát nagyon jó volt, meg főleg ez a nagy bomba ott a városban, az is jó volt. Meg amikor Jason Statham ütötte a babzsákot, és ott kimászott a csávó, de azon is szétrögtem magam. Tehát, hogy vannak benne jó jelenetek, meg bunyók, meg ebben a filmben sok minden van, tehát nagyon sok van a film, nyilván többször nézed, akkor kicsit fura már, de van ebben dráma, meg minden, szóval ez a film szerintem amúgy, hogy hol van, hát mint film amúgy kb. Ott van a jó szinten. Tehát, hogy itt. Nekem itt van. És az a durva, hogy azért lehet látni, hogy jó, meg a közepes kategória van inkább így tele, úgymond. Tehát, hogy igen. Tehát az elmegy Szúdában nem tettem oda semmit, mert amúgy oda beletehetnék, ha olyan lennék, de nem. A rosszban meg nem szeretnék egy filmet se. Tehát, hogy azért annyira egyik film se annyira rossz, hogy oda betegyem. Tehát amúgy igen. Szóval amúgy az én rangsorom így néz ki, úgymond lehet látni, hogy egy filmet nem láttam, szóval azt még lehet be fogom pótolni, de szerintem nem ad olyan sok mindent hozzá, de majd meglátjuk. Tehát lehet látni, hogy nálam a Halálos Iramban Hobbs és úgymond a legrosszabb, és nem a legrosszabb, a leggyengébb, inkább így mondom, és a legerősebb a Halálos Iramban 2, szóval ez még a jelenlegi lista, lehet, hogy ez megváltozik egy év múlva, 2 év múlva, vagy nem tudom. Szóval igen, szóval köszönöm szépen a figyelmet, hamarosan találkozunk, és majd jövök a további tartalmakkal. Lájkoljátok be a videót, iratkozzatok fel, dobjatok úgymond kommenteket, hogy ti melyiket láttátok, melyik a film a kedvencetek, meg melyiket nem szeretitek, tehát írjátok le a teljes listát. Én Zsolex voltam. Sziasztok!